A mesterséges intelligencia hajnala nem csak a szoftverek világát írja át, hanem a hardware piacot is felforgatja, méghozzá olyan tempóban, amit talán a legoptimistább elemzők sem láttak előre. A Tech Percek mai adásában a RAM és a VRAM körül kialakult piaci viszonyokat vesszük górcső alá. Ez a két alkatrész a PC-k szent grálja, a rendszer és a grafikus teljesítmény alapja, most azonban a globális AI-láz szívó hatásának áldozatává váltak, aminek következtében a felhasználók világszerte egyre drágább árcédulákkal szembesülnek. A történet a nagy nyelvi modellek, azaz az LLM-ek térnyerésével kezdődött, és ezek a kifinomult mesterséges intelligencia rendszerek nem csak a betanítás fázisában, de a működéshez, a következtetéshez is óriási mennyiségű nagy sebességű memóriát igényelnek. Ez a szükséglet azonnal szemet szúrt a hardwaregyártóknak és a felhőszolgáltatóknak, akik elkezdték felvásárolni a DRAM és a HBM típusú memóriacsipeket. A HBM, azaz a High Bandwidth Memory egy speciális, egymásra rétegezett memóriatípus, amely rendkívül gyors adatátvitelt biztosít, és jellemzően a csúcskategóriás AI gyorsítókban és a legdrágább videókártyákban található. Bár a PC-s felhasználók közvetlenül nem ezt veszik, a kereskedelmi felhasználásra szánt AI gyorsítók iránti soha nem látott kereslet elszívja a gyártási kapacitást, ami közvetve a hagyományos DRAM, vagyis a rendszerram és a GDDR-VRAM, vagyis a videókártya memória piacán is áremelkedést okoz. A globális felhördülés teljesen érthető. Egyre többen teszik fel a kérdést, mi történik, ha az AI fejlesztések fenntarthatatlan ütemben kezdik kiszorítani a hagyományos PC-s piacot a saját memóriájának megvásárlásáért folytatott versenyben. A jelenlegi elemzések nem túl biztatóak. A szakértők szerint a DRAM és VRAM árak a közeljövőben, különösen a jövő évben további emelkedésre számíthatnak, ha az AI szektor növekedése nem lassul. A PC-s felhasználóként felmerülő alapvető kérdés, hogy a rendszer RAM esetében a mennyiség vagy a sebesség a fontosabb. A válasz itt egyértelműen a felhasználási területtől függ. Általános használat és játék esetén a RAM mennyiség egy bizonyos pontig, mondjuk 32 GB-ig a fontosabb, mert ennyi memóriára van szükség a modern operációs rendszerek, böngészők és játékok egyidejű futtatásához. Ez a minimum ahhoz, hogy ne tapasztalj rendszeres akadásokat, azaz stutteringet, ami abból adódik, hogy a rendszer a memóriahiány miatt a sokkal lassabb háttértárhoz, az SSD-hez vagy rosszabb esetben HDD-hez kényszerül nyúlni. Ha ez a mennyiség megvan, utána a RAM sebesség lép előtérbe. A magasabb órajel és az alacsonyabb késleltetés, vagyis a latency közvetlenül javítja a processzor teljesítményét, ami főleg a képkockaszám minimum értékében látszik meg. Ez a minimum képkockaszám határozza meg, hogy a játék mennyire folyamatosnak érződik. Professzionális felhasználás, például videószerkesztés, 3D-s modellezés, CAD és szoftverfejlesztés esetén a RAM mennyiség abszolút kritikus. A 64 vagy akár 128 GB nem luxus, hanem a munka zökkenőmentességének feltétele. Ezek a programok hatalmas adatokat töltenek be a memóriába, és a legkisebb hiány is drámaian lelassíthatja a munkafolyamatot. A sebesség itt is számít, de a puszta kapacitás sokszor a szűk keresztmetszet. Mi tehát az okos döntés PC felhasználóként a jelenlegi piaci helyzetben? A RAM bővítés akkor éri meg a meglévő PC-ben, ha a jelenlegi mennyiséged 16 GB alatt van, és gyakran tapasztalsz lassulást, vagy a feladatkezelőben a memória kihasználtsága rendszeresen 80% fölé megy. Ha már 32 GB felett jársz, és DDR4-es vagy annál modernebb memóriád van, a sebességre való csere hozhat még némi plusz teljesítményt, de ez a beruházás már költségesebb és sokkal kisebb hozammal jár, mint a puszta mennyiség megduplázása volt korábban. A videókártyáknál, azaz a VRAM esetében a helyzet még bonyolultabb, főleg az AI miatti hiány és a drágulás fényében. A VRAM, a grafikus processzor, a GPU munkaasztala, itt tárolódnak a textúrák, a modellek és a fényinformációk. A VRAM hiány akkor jelentkezik, ha a játék vagy a professzionális alkalmazás által igényelt adatok meghaladják a kártya memóriáját. Ez leginkább a magas felbontások, például 4K és a maximális grafikai beállítások, ultratextúrák, sugárkövetés használatakor ütközik ki. Ha a VRAM megtelik, a GPU a rendszer RAM-jához nyúl, ami a többszörös késleltetés miatt drasztikusan lelassítja a teljesítményt, akadozást vagy akár a játék összeomlását okozva. Ma már a 8 GB VRAM egyre inkább a minimumot jelenti, a 12 és a 16 GB az ajánlott,
és a professzionális felhasználás, mint a gépi tanulás, simán igényelhet 24 vagy 48 GB feletti mennyiséget is. A VRAM sebesség és a mennyiség kérdésében is a mennyiség az elsődleges szűk keresztmetszet. Hiába van egy kártyád 8 GB szupergyors GDDR6-os VRAM-mal, ha egy nagy felbontású játék 10 GB textúrát szeretne betölteni, a sebesség már nem segít. A hiányt a rendszer RAM-ból kell pótolni, ami lelassít. Ezzel szemben, ha egy kártya 16 GB lassabb VRAM-mal rendelkezik, de az összes adat elfér rajta, a teljesítmény sokkal konzisztensebb lesz. A sebesség, azaz a memória sáv szélessége a képsűrűségre van hatással, vagyis arra, hogy a kártya hány képkockát tud másodpercenként feldolgozni. A vásárlási stratégia tehát az, hogy ne cseréld le a videokártyádat egy újabb, de azonos mennyiségű VRAM-mal rendelkező kártyára pusztán a gyorsabb VRAM miatt. A valódi ugrás akkor következik be, ha nagyobb VRAM mennyiségre váltasz, mert ez teszi lehetővé a magasabb felbontások és textúra minőségek használatát. Ha a felbontást akarod növelni, több VRAM-ra van szükséged. Ha a képkocka számot, azaz az FPS-t akarod maximalizálni, a GPU nyers ereje és a VRAM sáv szélessége a fontosabb. A latency-t mind a rendszer RAM, mind a VRAM sáv szélessége és késleltetése is befolyásolja, de a legérzékenyebben a minimum képkocka szám jelzi a problémát. A játékokban a felbontás, az FPS és a latency szent háromságában a felbontás növeléséhez a VRAM mennyiség a kulcs, míg az FPS emeléséhez a GPU nyers ereje és a VRAM sáv szélesség a legfontosabb. Az AI okozta memória éhség hatása a használt alkatrészpiacon is érezhető. A 8 GB VRAM-mal rendelkező, korábban csúcskategóriás kártyák a legnagyobb nyomás alá kerülnek. Mivel a modern játékok és az AI hobbi felhasználás egyre több VRAM-ot igényel, ezeknek az ára lassan, de biztosan esni fog, kivéve ha egyedi sávszélességük kiemelkedően jó. Ezzel szemben a 12 GB vagy afeletti VRAM-mal szerelt régebbi kártyák értéktartása jobb lehet, mivel a mennyiség egy ideig még biztosítja a használhatóságukat. A DRAM, vagyis a rendszer RAM tekintetében a DDR4-es és a korábbi generációs DDR3-as RAM-ok ára ingadozhat. A DDR5-ös technológia elterjedésével a DDR4-es lassú kiszorulása várható, de az AI iránti DRAM kereslet áttolhatja a nyomást a régebbi modulokra is. Így stabilizálhatja vagy enyhén növelheti az árakat, ha a gyártók nem tudnak megfelelő mennyiségű új csipet szállítani. Ez a helyzet azonban egy átmeneti állapot. Hosszú távon a DDR4-es ára csökkenni fog, de a csere kifizetődőbb lehet. Az AI további rohamos fejlődése és a felhőszolgáltatók, valamint a technológiai óriások gigantikus rendelései a legfőbb mozgatórugói a RAM és VRAM piacnak. A jövő évre vonatkozóan a predikció a következő. Az AI szektor a HBM és a GDDR memóriák nagy részét továbbra is fel fogja vásárolni. A PC-s felhasználók számára a DRAM árak mérsékelt, de folyamatos emelkedése várható. Különösen a DDR5-ös modulok drágulhatnak tovább, a gyártók ugyanis az AI-nak gyártott csipekre összpontosítanak. Ez globálisan egy 10 és 25% közötti árnövekedést is jelenthet. A termelési kapacitás lassú növelése enyhítheti a problémát, de a növekvő igényt valószínűleg nem fogja tudni azonnal kielégíteni. Rövid távon a szűk keresztmetszet továbbra is fennmarad. A Microsoft és a chipgyártók, Intel, AMD, Qualcomm által bevezetett AI PC-k és a lokálisan futó AI modellek elterjedése még nagyobb nyomást helyez a memóriapiacra, mert a PC-kbe is nagyobb mennyiségű és gyorsabb RAM-ot kell építeni a helyi AI feldolgozáshoz. Ez valamennyire növelheti a keresletet a 16 és 32 GB-os modulok iránt. Az egyéb tényezők, mint a globális gazdasági bizonytalanság, az infláció és az esetleges kereskedelmi korlátozások is befolyásolhatják az árakat, de az AI szívó hatása jelenleg a legerősebb tényező. Ha most akarsz PC-t építeni vagy fejleszteni, ne halogasd a memóriavásárlást, mert a trend egyelőre a drágulás felé mutat. Fontos, hogy minimum 32 GB rendszer RAM-ot célozz be, és a videókártya vásárlásnál a VRAM mennyiségét részesítsd előnyben a nyers sebességgel szemben, ha magas felbontásokon játszol vagy professzionális munkát végzel. A végső döntés a rendelkezésre álló keret és a felhasználási profil alapos elemzésén múlik. Ha tetszett a videó, és segített eligazodni a memóriapiac bonyolult helyzetében, akkor lájkolj és iratkozz fel a csatornára. Kommentben írd meg nekünk, hogy te mennyit fizettél a legutóbbi RAM vagy videókártya vásárláskor,
és milyen felbontáson játszol. Szerinted hány gigabyte VRAM lesz a következő évek minimuma egy középkategóriás videókártyában, és te inkább sebességre vagy kapacitásra szavaznál a mostani piacon, ha fejlesztenél?